Elromlott, kilukadt, eltörött vagy elállítódott, vagy úgy gondolod, lejárt az ideje? Nincs ki kicserélje, megjavítsa? Legyen szó kül- vagy beltéri ház körüli munkálatokról, falon kívüli csővezetékek, csaptelepek, mosdók cseréje, vagy akár konnektor vagy villanykapcsoló cseréjéről, továbbá a nagy áruházak, mint például Jysk, IKEA, lapra szerelt bútorainak össze, illetve szétszereléséről, valamint a falra, illetve mennyezetre való rögzítéséről is gondoskodom bármely tárgynak, továbbá, ha kell, vágok és hegesztek, zárat, kilincset cserélek, és a füvelet is karban tartom kell. Ha a fentiek tükrében tudok segíteni, vagy más hasonló jellegű problémával tesz, 30 éves szakmai múlttal állok rendelkezésre. Elére is köszönöm bizalmat, és várom hívásokat. Továbbá szeretném felhívni a figyelmedet arra, hogy a munkálatokat, a Szmecseknáldast és 35 km-es vonzás körzetében tudom vállalni. Legyen szép napod, várom a hívásokat!